Sziasztok! El is érkeztünk az utolsó videóhoz 2025-ben, és arra gondoltam, hogy mivel annyi minden történt ebben az évben, ezért dedikálok ennek egy ilyen kis összefoglalós videót. Elmeséljem, hogy mik történtek, ezeket hogyan éltem meg, illetve hogy mi az, amire számíthattok a jövő évben. Úgyhogy ebben a videóban nem lesz sütés-főzés, csak én mesélek nektek, de remélem, hogy így is tetszeni fog és értékelni fogjátok ezt a videót. Kezdjünk is bele! Tehát hogyan is kezdődött ez az év? Az év elejét 3000 feliratkozóval kezdtük, és most kb. Ilyen 12.500 feliratkozónál járunk, amikor ezt a videót felveszem nektek. Tehát egy hatalmasat nőtt a csatorna, amire egyáltalán nem számítottam, hisz minden év elején vagy év végén vannak célkitűzések, és ezt egyáltalán nem gondoltam volna, hogy akár a 10.000 feliratkozót is elérjük ennek az évnek a végéig, és hát sikerült. Ez amúgy leginkább egy kifejezett videónak köszönhető, amitől nagyon beindult a csatorna, de erre egy kicsit később térek ki, úgyhogy előtte még pár másik dolgot úgy megemlítenék. Több mint 70 videót raktam ki ebben az évben, és továbbra is az lenne a célom 2026-ban, hogy egy ilyen heti 2 videó, vagy havi 6 videó kerüljön ki a csatornára, és tényleg próbálok arra is törekedni, ahogyan én úgy érzem, hogy sikerült ebben az évben is, hogy hasznos videók legyenek, még akkor is, hogyha csak arról szól, hogy én miket főztem, vagy miket vásároltam, de legyen mögötte valamilyen tartalom is abban az értelemben, hogy hasznos legyen. Tehát, hogy ne csak az legyen, hogy ezt vettem, ennyibe került, hanem, hogy miket miért vásárolunk, azt hogyan fogyasztjuk el, hogyan törekedünk arra, hogy akár spóroljunk is, vagy hogy ne pazaroljunk. És számomra a legfontosabb talán az, hogy pazarlásmentesen élni, mert tényleg annyi olyan videót látok én is a neten, legyen ez most sütés-főzéssel kapcsolatosan, ahol nagyon sokszor ilyen felvásárlások vannak, és csak azért vásárol valaki sokat, hogy az még több nézettséget hozzon, és közben meg pazarolják az ételt. Tehát, hogy én tényleg próbálok egy ilyen irányt mutatni, hogy ettől függetlenül, hogyha az ember esetleg spórol, vagy hogy nem pazarol, ettől függetlenül változatosan és jókat tudjon enni. És abban bízom, hogy ezzel úgy sikerrel jártam, tényleg nagyon sokan írtok rendszeresen, vannak, akik tényleg majdnem minden videó alá írnak, és hogy megköszönik, és hogy úgy érzem, hogy akár egy kicsit is, de tudok inspirálni, motiválni másokat arra, hogy hogyan főzzenek, mit főzzenek. Ha nem is azt csinálja meg valaki, amit én, mert ugye nem az a célom, hogy te úgy készítsd el a sertéspörköltet, ahogyan én, hanem inkább az, hogy kedvet adjak ahhoz, hogy valamit elkészítsél, hogyha neked van saját recepted, akkor úgy. Tehát, hogy az én csatornámon tényleg nem az a lényeg, hogy most kifejezetten az én receptjeimet használjátok, hisz én nem tagadom, nagyon sok sütés receptet máshonnan szoktam venni, de azokat az embereket mindig kiemelem, hogyha már nem az én saját átalakított receptemet használom, és én azt gondolom, hogy ez így fair, hogyha megemlítjük azt, akitől átveszel valamit. Amúgy is szoktam kérni tőletek, hogy meséljétek el, hogy ti hogyan készítetek valamit, hisz nem csináljuk egyformán az ételeket, és szerintem ettől szép ez az egész, mert hogyha mindenki ugyanúgy főzné meg a bolonyait, vagy ugyanúgy csinálná meg a töltött káposztát, akkor az elég unalmas lenne. Tehát, hogy pont az a lényeg, hogy inspirálódjunk, hogy esetleg azt megnézni, hogy más hogyan csinál valamit, és hogy akkor az most esetleg jobban tetszette, mint ahogyan eddig csináltad, vagy csak kedvet kaptál ahhoz, hogy már régen csináltam töltött káposztát, és akkor azt megcsinálom én is. Tehát, hogy az én csatornámnak tényleg ez a lényege, hisz én nem fogok kijönni, receptkönyvekkel, meg hasonló, vagy ilyen blogokkal, ahova felteszem a receptjeimet, hanem én csak az egyszerű mindennapokat szeretném nektek megmutatni, hogy mi hogyan étkezünk. És hogyha már az ételeknél járunk,
Minden ételről egyrészt csinálok fotót, tudjátok jól, hogy nekem van egy ilyen kis könyvem, amiben kinyomtatom ezeket a fotókat, vagy hát ilyen fotóalbumom van, amiben kinyomtatom a fotókat, és ott gyűjtöm, és mindig, hogyha valami újat csinálok, és úgy gondolom, hogy ez maradjon is benne a receptfüzetben, akkor ki szoktam nyomtatni, és ott vannak. Illetve mindegyik ételről csinálok ilyen álló felvételt is, hisz hát nem csak a YouTube létezik a social médiában, ugye van TikTok, Instagram, mind a kettőn fent vagyok, és oda is igyekszem feltölteni dolgokat videó formájában, de azért nekem a fő profilom a YouTube. Na mindegy, a lényeg, hogy állófelvételeket is csinálok, és ezáltal megvan nekem az, egy külön kis mappámban, a gépemen, hogy mennyi ételt főztem idén. És megnéztem az idei évre, hogy 80 különböző ételt készítettem el ebben az évben. Tehát tényleg nem arra gondolok, hogy nem tudom, csináltam egyszer bolonyait februárban, és csináltam egyet szeptemberben, abból csak az egyiket vettem példaként, hogy mi mindent főztem. Tehát tényleg eszméletlen ebbe így belegondolni, hisz ez nálam sem volt jellemző évekkel ezelőtt, hogy ennyire sokat és változatosan főztem. Ez tényleg, ahogyan egy másik videómban is beszéltem, az elmúlt 4-5 évben alakult ki, hogy jobban erre odafigyeltem, nem mindig ugyanazt tegyük. Tehát én azt gondolom, hogy a rendszeres és megszokott komfort ételek mellett kell az, hogy az ember néha próbáljon meg új dolgokat, és tisztában vagyok vele, hogy minél nagyobb a család, ezt annál nehezebb kivitelezni, hisz mindenki valami más szeret, van, aki ezt nem eszi meg, van, aki azt nem eszi meg, és akkor 2-3 félét kell főzni, hogy mindenkinek jó legyen. Tehát ezzel teljes mértékben tisztában vagyok. Én csak azt tudom mondani, hogy mi törekszünk arra, hogy néha napján legyenek új dolgok is, amiket elkészítek. Ezeket is láthatjátok, ugye videókban szoktam mindig mondani, hogyha valami újat csinálok, amit még én se ettem soha, vagy még soha nem készítettem el úgy. Ettől is egy kicsit érdekesebbé tenni az étkezést. Úgyhogy igen, tehát ez, hogy 80 különböző étel készült idén, azért ez eléggé kemény, mert meglátom, hogy csinálok ebből egy ilyen nagyon durva összesítőt, vagy sem így videó formájában, erre még úgy nem gondoltam, de tényleg jó látni, úgyhogy amiket tettünk videókban, a legtöbbet, mert most már tényleg alig van valami, amit nem veszek fel nektek, a legtöbbet miket ettünk benne, vagy bármelyik videómban láthatjátok, hogy miket is eszünk, ugyebár. És akkor mielőtt a nagyon sikeres videónak a témájára rátérünk, gondoltam előtte elmondom, de biztos van köztetek olyan, aki szemfüles és Instagramon látta, hogy 40 éves lettem idén, tehát számomra emiatt is egy elég fontos év ez a 2025, hisz hát én azt gondolom, hogy mindenki életében az ilyen nagy kerek számok, azok elég fontosak, úgyhogy emiatt is egy kicsit ilyen érzelgős év volt ez a 2025, aminek nagyon örültem az az, hogy egyrészt 3 másik barátom is 40 lett, és nem csak egyedül ünnepeltem ezt a szép napot, hanem velük együtt, tehát hogyha már öregszünk együtt, akkor ünnepeljük meg együtt, úgyhogy ezt úgy jó volt megszervezni, és nagyon sokan voltak itt, és így együtt ezt megünnepelni, úgyhogy számomra amellett, hogy van ez a csatorna, és ezeket a sikereket úgy elértem, nekem ez volt a fénypontja 2025-nek. Tehát akkor, aminek köszönhetem a legnagyobb sikert ebben az évben, az az 500 forintos menü videó volt, amit most már szerintem nem tudom, több mint 150 000-en láttak. Ebből is látszik, hogy mindenkit inkább csak a videó érdekelt, de az, hogy amúgy mi minden más videókat csinálok, az annyira nem, mert hisz csak 12 000 feliratkozónál vagyunk. Nincs is ezzel semmi probléma, mert tudom nagyon jól, hogy van, akiket egy videó érdekel egyszer egy előadótól, és akkor ennyi, vagy tartalomgyártótól. De azért, amikor ez a videó kijött augusztusban, eléggé hullámvölgyökben voltam. Egyrészt tök jó, hogy elkezdett eljutni ennyi emberhez, tehát napokon belül több ezer feliratkozó érkezett, és szeptemberben elértük a 10 000 feliratkozót. Ami jó volt, az az, hogy nagyon sokan nézték, és hogy nagyon sok pozitív visszajelzés is jött. De emellett én azt gondolom, hogy nagyon sokan tudhatjátok, hogyha valami ennyire sikeres, akkor az embert megtalálják azok is, akiknek van véleményük dolgokról, és hát nem a legpozitívabb,
vagy mindenki mindent jobban tud. Ezzel egy kicsit nehéz volt megküzdeni, mert volt nap, amikor azt mondtam, hogy jó, nem érdekel, nem reagálok azokra a kommentekre, akkor következő nap, na jó, akkor most azért mégis reagálok rá, tehát tényleg sokat segített Ákos is ebben, hogy ezt hogyan kezeljem, hisz nem akartam beleőrülni, tehát el nem tudom képzelni azt, hogy más tartalomgyártók, akiknek sokkal nagyobb nézettségük van, azok milyen fajta kommentekkel küzdenek minden nap. Ez egy jó 2 hétig tartott, amíg ezzel így próbáltam valamit kezdeni, de tényleg azt tartott életben, hogy amellett, hogy persze jöttek negatív kommentek, sokkal több volt az, akik nagyon kedvesek voltak. Élmény volt olvasni azokat a hozzászólásokat, és mint tudjátok, én mindenkinek, tehát tényleg szinte mindenkinek válaszolok. Tehát, hogyha van egy olyan hozzászólás, vagy egy kérdés, amire úgy érzem, hogy illik reagálni, akkor én mindig reagálok ezekre. Tehát én minden kommentet elolvasok. Ettől függetlenül azt gondolom, hogy még akkor is, hogyha jött ez a jó pár, most nem tudom, hogy negatív visszajelzés, mert igazából egy kezemen meg tudom számolni azt, hogy hány embert tiltottam le ebben az évben. Tehát nem arról van szó, hogy személyeskedések voltak, inkább az, hogy én nem tudok főzni, hogy ezt nem így kell csinálni, hogy miért éhezünk, meg nem, tehát, hogy meg abba belekötöttek, hogy miért nincsen leves, miért nem eszünk leves, tehát hogy inkább az, hogy ezek inkább a kötekedős típusú kommentek voltak, és most csak tényleg azért beszélek erről, mert szerintem nem sokan beszélnek tartalomgyártók arról, hogy ha van egyfajta sikered, hogy azért az mi mindennel jár, vagy milyen típusú emberekkel jár, akik megtalálnak és hozzászólnak a videóidhoz, mert amint láthatjátok, azok az emberek, akik azt megnézték, mint mondtam, több mint 150 000-en, azokból egy pár százalék csordult le, fel is iratkozott, és azóta is néznek. Tehát, hogy én inkább azoknak örülök, akik itt maradtak, hisz ők biztosan támogató jelleggel vannak itt, vagy tényleg érdekli őket az, hogy amúgy mi mindent csinálok. Azon kívül, hogy csináltam egy ilyen olcsó heti menüs videót. A siker és a nem tudom, hátrányai, ez azért elég kemény volt, de szerencsére tényleg túllendültem rajta, és akkor utána még egyszer-kétszer úgy voltam vele, hogy mivel az emberek ezt szeretik, mondom, jó, akkor még csinálok egyszer-kétszer ilyen videót, és azok nem voltak ennyire sikeresek, de azokat is sokan nézték, viszont azt tettem észre, hogy azokat már akkor inkább tényleg azok kezdték el nézni, akik a nagy sikerű videónál is pozitív támogatással szóltak hozzá a videóhoz. Meg én úgy vagyok vele, hogy mindig is mondom nektek a videókban, tényleg sokszor, hogy írjátok meg, hogy ti hogyan csináljátok, vagy ti mit csinálnátok másképp, meg hasonló. Tehát, hogy kíváncsi vagyok arra, hogy nálatok hogyan készülnek dolgok. Tehát nem azt jelenti azt, hogy én nagyon ragaszkodom ahhoz, hogy ahogyan én csinálom, az úgy jó. Egyáltalán nem így van. Sőt, hát nem tudom hány videómban van az, amit direkt benne hagyok, hogy valamit elrontok, vagy valami nem úgy készül, hisz ettől vagyok talán emberi, hogy nem csak azt mutatom meg, ami tökéletes. Na de akkor azt hiszem erről a videóról, meg erről az élményről ennyi. Erről csak tényleg azért szerettem volna beszélni, hisz egy meghatározó pár hete volt az életemnek 2025-ben. Úgyhogy innen is köszönöm azoknak, akik azóta is itt vannak, és folyamatosan néznek, és hogyha tudnak, hozzászólnak, hogyha tudnak, lájkolnak. Tényleg nagyon sokat jelent az, hogy ennyien itt vagytok kitartóan. És akkor mi is az, ami 2026-ra várható? Mint mondtam a videó elején, szeretném azt megtartani, hogy egy havi 6 videó kikerüljön a csatornára. Persze ez, hogyha szabadságok vannak meg, vagy betegségek, akkor nem mindig kivitelezhető, de igyekszem ehhez tartani magam. Illetve vannak újabb témájú videók is a fejemben, amit még dolgozom egy kicsit, hogy hogyan is működhetne, így miket tettünk formájában, de ettől függetlenül mindenképpen hű szeretnék lenni ahhoz, hogy
mi hogyan étkezünk, és hogy ez változatos maradjon, és hogy arról szóljon, hogy kedvet adjak másoknak a főzéshez, meg az inspiráció ahhoz, hogy kipróbáljál új dolgokat. Gondolok itt akár az ázsiai konyhára, mert nagyon sokan vagytok itt, akik szeretik, és továbbra is szeretném ezt a tartalmat megtartani és beiktatni a mindennapokba. Nekünk is vannak még ázsiai ételek, amiket nem próbáltunk ki, és szeretném itthon elkészíteni, szóval mindenképpen lesznek olyan tartalmú videók, ahol új dolgokat fogok kipróbálni, legyen az főzés vagy sütés, és továbbra is, ha valami nem sikerül, az biztos, hogy látni fogjátok. Én azt gondolom, hogy pont ez a lényeg, hogy nem szégyen az, hogyha valami nem sikerül elsőre. Mert mindig a tökéletességet látjuk, és ezért nem merünk nekiállni valaminek, amit még nem csináltunk, mert elbizonytalanodunk. Merjünk próbálkozni, és hogyha azt látjátok, hogy jó, hát most neki sem sikerült, de hogy megcsinálta megint, és akkor meg már sikerült, akkor az egy olyan, hogy lehet, hogy ti is egy kicsit bátrabbak vagytok a főzés terén. Na mindegy, szóval írjátok meg, hogy ti erről hogyan vélekedtek, vagy hogyan gondolkodtok ebben, mennyire mertek új dolgokat kipróbálni. Mi biztos, hogy 2026-ban is továbbra is igyekszem újabb és újabb ételeket a kis receptkönyvembe beilleszteni. Illetve itt szeretném még megragadni az alkalmat arra is, hogy ha nektek van egy bizonyos videótípus, videófajta, amit nem tudom, más tartalomgyártóknál láttok és szerettek, és itt nem nagyon van jelen, akkor nyugodtan írjátok meg, és meglátom, hogy én mennyire tudok azzal azonosulni, hogy esetleg én is csináljak hasonló tartalmat. Tényleg szeretnék azért nektek is kedvezni, de szeretném azt is, hogy maradjak magamhoz, vagy magunkhoz. De ettől függetlenül nagyon szívesen várom és olvasom ezeket a tanácsokat, hogy mit szeretnétek jobban látni, vagy mit csináljak esetleg másképp a jövő évben, úgyhogy írjátok meg nyugodtan. És nem tagadom, 2026-ra is vannak céljaim feliratkozók terén, de én azt gondolom, hogy ebben a típusú tartalomban, amit én csinálok, azért van egy pontja annak, hogy mit lehet elérni. És én azt gondolom, hogy ha ezzel, mint tartalomgyártó tisztában vagy, és nem mindig azt várod, hogy majd nem tudom, 1 millióan leszünk egyszer, nem jó az, hogyha ilyen nem reális célokat tűzöl ki magad elé. Én azt gondolom, hogy az, hogy esetleg jövő év végére 20 000 feliratkozó legyen, az szerintem teljesen reális, figyelve azt, hogy hogyan halad a csatorna, és hogy hogyan érek el újabb és újabb embereket. És azt gondolom, hogy ha már ott vagyunk, akkor én azzal akár meddig is, de nagyon boldog lennék. Nem titkolom, nekem ez a célom, aztán meglátjuk, hogyha 26-ban, decemberben csinálom ugyanezt a videót, összehasonlítjuk, hogy mi az, ami végül megvalósult, vagy sem. Na viccet félretéve, de hogy tényleg ez a célom, és meglátjuk, hogy ez megtörténik-e vagy sem. És akkor még egy-két ilyen lezáró szómondat az az, hogy ez az utolsó videóm idén, és szerintem amikor ez kijön, akkor még kb. Másfél hét van vissza az évből, de abban az időszakban már nem fog kijönni videó, most szeretnék én is egy kicsit pihenni, családdal lenni, meg hasonló, de valahol ott a január első pár napjában már biztos, hogy kijön egy ilyen miket ettünk havi összesítő novemberről és decemberről, illetve amit mindenképpen csinálok nektek, az az, hogy december utolsó 2 hetét minden nap felveszem, hogy mit fogunk enni, vagy hogy mit főztem, vagy hogy mit eszünk vendégségben. Ezeket a pillanatképeket rögzítem nektek, és abból lesz majd egy videó, úgyhogy a január eleje az ezekkel a videókkal fog kezdődni. Hogy ezután a 2 videó után még milyen videó jön ki januárban, azt most így előre nem tudom megmondani, de ez a 2 biztosan lesz így kezdésképpen az új évbe. És akkor ezúton is szeretnék mindenkinek nagyon kellemes ünnepeket kívánni, és boldog új évet. Azt kívánom, hogy mindenkinek úgy teljen ez az időszak, ahogy szeretné. Tudjatok jókat enni, remélhetőleg mindenki tud egy kicsit pihenni. Tudom, hogy nem mindenki tud ilyenkor szabadságokat kivenni, de ettől függetlenül bízom benne, hogy mindenki egy kicsit rá tud pihenni a jövő évre. És akkor ahogyan zárni szoktam, ha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, szó szerint, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk 2026-ban. Sziasztok!